Sziasztok! Ez itt a Kriptopaszta Zóna című tudományos podcast oldal, amit eddig még senki nem néz, de majd egyszer hátha. Én Antti vagyok, és most nincs itt velem senki, aki beszélgetne sajnos. És mivel elég sok a szabadidőm, egy kicsit John Keel Idegen lények az űrből és az időből című könyvéből fogok szemezgetni, felolvasgatni. Hát ő nem halálkomolyan, csak egy kis kedvcsinálónak, így a kriptozoológia és ufológia iránt. Nem sok mindent fogunk itt érinteni, tehát ez még nem a téma teljes kimerítése, sőt, nagyon messze van ettől. Előre elnézést kérek, hogy lesznek benne valószínűleg egy kicsit ilyen elakadások, meg néha saját véleményt is belefűzök, de ez nem felolvasó est, úgyhogy a szabályokat végül is én hozom. Mit is szerettem volna? Igazából azt hiszem, hogy ennyi. Hogy bocsánatot kérek egyébként a minőségért, telefonról veszem fel. Gyakorlatilag ez semmi más, mint egyfajta ilyen jegyzetféle. Ja, megkísérletezés, hogy egyáltalán hogy fog kinézni egy ilyen felvétel. Na mindegy, szóval innentől kezdve John Keel szavait fogom nagyjából idézni, tehát hogyha ilyenek lesznek benne, ami már esetleg elavultnak tűnik, hát ez nem egy mostani íromány igazából, bár nem tudom pontosan most hirtelen megmondani, mikor adták ki ezt a könyvet. A másik meg az, hogy hát ugye gyakran lesznek benne ilyenek, hogy helyszíneken jártam, stb. Ha esetleg ilyen szófordulatok történének, hát az nyilván nem én vagyok, hanem az író. Na, akkor kezdjük is. Bárhol él is ön ezen a bolygón, 200 mérföldes körzeten belül valaki biztosan találkozott már közvetlenül valamilyen rémítő kísértettel, vagy egy megmagyarázhatatlan szörnnyel az elmúlt pár évben. Lehet, hogy ez az ember épp az ön unokatestvére, vagy a közvetlen szomszédja volt. Van rá esély, nagyon is jó esély, hogy az elkövetkező néhány évben ön fog szemtől szembe kerülni egy óriási, szőrös humanoiddal, vagy egy kicsi, düllett szemű emberkével, akit kísértetésen izzó zöld fény vesz körül. Az évről évre és századról századra feltűnő ismert és ismeretlen lények változata és száma szinte határtalan, és egyre növekszik. Emberek megszámlálhatatlan millióit félemlítették már meg, váratlan megjelenésükkel félreeső erdőkben, elhagyatott országutakon, és még a sűrűn lakott városok csendes mellékutcáin is. Néha egész megyéket ragad el a szörnymánia, és ilyenkor minden elérhető ember csatlakozik a fegyveres megszállottakhoz, akik a bokrokat felverve kutatnak hihetetlen dolgok után, amelyek tehéncsordákat, kutyákat, lovakat mészároltak le. Az elmúlt 100 évben több ezer hír jelent meg az újságokban, szerte a világon, melyek a tudomány számára ismeretlen félelmetes lényekkel történt hihetetlen találkozásokról számoltak be. Ezek a cikkek mind kacsák vagy az újságírók tréfái lennének. Hihetjük-e, hogy a hírügynökségek többsége, melyeknek a megélhetésük függ a megbízhatóságtól, embereket foglalkoztat csak azért, hogy felelőtlen meséket kotyvasszanak és terjesszenek szőrös óriásokról és csészarformájú repülőgépekről kilépő sisakos törpékről? Arra kell következtetnünk, hogy a rettenetes megrémült emberek milliói, akik ilyen találkozásokat bejelentettek a rendőrségnek és a hatóságnak, csupán beteget hazudozó elmebetegek lennének. Sokan bizonyára hallottak arról, hogy a himalájai földtelmes habasi ember, más néven Yeti, óriási lábnyomait számos hegymászó expedíció látta és lefényképezte. De tudják vajon azt is, hogy ugyanilyen magas szőrös lény gyakran tűnik fel szerte az Egyesült Államokban is? Majdnem minden évben megjelenik olyan helyeken, mint Kalifornia, Michigan, Florida és New York. Emberek százai láttak ilyen nagy lábakat az elmúlt 100 évben. Mindegyik leírás egyezik. Az emberek többségénél a megbízhatóság a fő kérdés. Tudjuk, hogy kicsiny bolygónkat rendkívül érdekes állatok és rovarok árasztják el, melyek dacolnak a józanésszel. Elgondolkodott-e már valaha is a zsiráf abszurditásán? Vagy az ostoba rágcsálók a lemingek viselkedésén, amelyek időszakonként mérföldeket tesznek meg az északi sark jegén, hogy a tengerbe öljék magukat? A tudósok jót nevettek 1856-ban, amikor Paul de Chaulli visszatért Kongóból és leírta a találkozását egy szőrös óriással. Körülbelül 12 méterre áll tőlünk,
És azt hiszem, soha nem fogom elfelejteni a látványt, jelentette de Chailly. Majdnem 6 láb magas volt, óriási testtel, hatalmas mellkassal és nagy izmos karokkal, vadragyogó, mély szürke szemmel. Ott állt és a mellkasát püfölte óriási öklével, az pedig úgy visszhangzott, mint egy hatalmas üsdob. Most már tudjuk, hogy de Chailly volt az első fehér ember, aki Afrikában találkozott egy gorillával. Gorillák 1856-ban még nem léteztek, lévén, hogy a korlátolt londoni és párizsi tudósok kijelentették, hogy nem létezik. Az emberek még most is látnak olyan dolgokat, amelyek tudományosan nem léteznek. Látják őket Nebraskában, Angliában, Szibériában, Dél-Kelet-Ázsiában, nemzeti parkokban, mindenhol. Egy Reuters híradás Malajziából 1966. augusztus 15-én jelentette, hogy Segamat kis falujának lakói egy 8 méter magas, emberszabású majmot láttak kószálni, és úgy írták le a Malai Mailben, mint egy félénk, ártalmatlan óriást, akit megriasztottak, és aki fél méter hosszú lábnyomokat hagyott hátra. A riport azt fejtegette, lehet, hogy az óriás majom odébb állt a civilizáció fejlődésének nyomása és az élelmezési területek elvesztése miatt. Egy 8 méter magas majom biológiai lehetetlenség. Ez azonban nem jelenti azt, hogy nem létezhet. Berwick, Nova Scotia. Egzotikusnak és távolinak hangzik, ugye? Valójában a kanadai félszigeten fekszik, éppen a mély partján. 1969. áprilisában ennek a kisvárosnak számos lakosa egy 6 méter magas óriást látott a város külterületén, az Annapolis völgyben. Az Evening News szerint állítólag egy magas, nagyon sötét alakot lehetett látni, amint körülbelül 20 mérföldes sebességgel haladt át a tájon. Miután az első tanúk jelentették a fantomot, ahogy elnevezték, a rendőrségnek 2 kocsit kellett a helyszínre vezényelni, hogy irányítsák a forgalmat, mivel az autók összetorlódtak. Nova Scotia lakói már évek óta mindenféle furcsaságot látnak. 1967-ben óriási világító kígyókat, amelyek hirtelen tűntek fel, és titokzatosan oszlottak szét. Ezek a dolgok szeszélyesek és rendellenesek. Évekig elszórakoztatnak bennünket, és megjelenésükből mindenféle kultusz és megszállottológia ered az angyalológiától. Micsoda? Angyalológiától, oké, ezt még sosem hallottam, személyes megjegyzés. Az ufológiáig, a repülő csészáljakkal foglalkozik, igen. 1896 óta látványos, természet fölötti jelenség féléig bukkannak elő az égből, hogy bosszantsanak bennünket. 1897-ben egy meztelen óriás látogatott Michiganbe. A korabeli újság szerint, és amikor egy farmer megpróbálta megközelíteni közelebbről, a lény rugott egyet óriási lábaival és bezúzta a szegény ember bordáit. Oké, ez egy kicsit akadozós lett, bocsi. Az elmúlt 20 év alatt Dél-Amerikát ellepték a különböző teremtmények a 3 méter magas egyszemű óriásoktól kezdve egészen a félméteres emberformájú lényekig. Küklopsz óriásokat Oregon államban is jelentettek, és egy rádióbemondó állítja, hogy belefutott egy csoport megelevenedett vádok dobozba, amelyek 15 centi magasak voltak. Az igen. Másfajta 5-6 méteres lények rémizgetik az embereket olyan távoli helyeken, mint Mexikó és Argentína. Nyugat-Virginiában 1966 óta több mint 100 józan életű, istenfélő ember látott valamilyen magas, szürke, emberformájú alakot szárnyakkal. Ragyogó vörös szeme van, és a helyiek Mothmannek, Moyembernek nevezik. Egy hasonló lény ijesztett meg 4 tinédzsert az angliai Kentben, még 1963-ban. Ez csak néhány példa a mi szörny és rém lexikonunkból. Több 100 eset létezik, és majd megkíséreljük, hogy átfogó dokumentált beszámolót adjunk sorban mindegyikről. Sajnos nagyon kevés a tudományos bizonyíték arra, hogy ezeknek a lényeknek bármelyike valóban létezik. Sok esetben szokatlan lábnyomokat találtak a földön, később gipsz öntvényeket készítettek róluk. Néhány esetben a tanúkat megkarmolták, vagy sokkos állapotba kerültek, és orvosi megfigyelést igényeltek. A rendőrtisztviselők és a serifek újra és újra elég szavahihetőnek vélték a tanúkat ahhoz, hogy kutatócsapotokat szervezzenek azon terület átvésülésére, ahol ezeket a meghatározhatatlan állatokat látták. A keresés sose járt sikerrel.
Még 1938-ban Dél-Afrikában néhány halász egy nagyon furcsa halat talált a hálójában. Kiderült, hogy egy tüskés hal, amit több ezer éve kihaltnak hittek. Aztán elkezdődött a móka. Ivan T. Sanderson biológus, egyike a világ vezető szaktekintélyének az állatfurcsaságok vonatkozásában, hamarosan így kommentálta a tüskés hal körüli perpartvalt. A pszichológia, azaz az ichtiológia egy bizonyos doktora, hallva arról, hogy ilyen halszerű lény van dr. Latimernek a tulajdonában, a dél-afrikai Port Elizabeth Múzeumban, kijelentette, méghozzá nem kisebb cégnek, mint az Associated Pressnek, hogy ez lehetetlen, mert mint köztudott, a tüskés halak 70 millió éve teljesen kihaltak. Ez 1938. augusztusában volt. 1948. augusztusában ugyanaz a nagy szakértő és ismét az Associated Pressnek adott nyilatkozatában világosan és kategorikusan kijelentette, ez valószínűleg minden idők legnagyobb zoológiai felfedezése, de mi, kik ezek a mi zárójel, mindig is számítottunk rá, hiszen végül is ez egy csekélyvízi hal. Aha, egyébként a tüskés hal mélytengeri hal. A mi szörny történeteink számára mindössze egyetlen szaktekintély csoport létezik. Maguk a tanúk. A mi egyetlen bizonyítékunk a tanúskodás. Ez elfogadott a bíróságon is. Túl sok a becsületes, szavahihető ember, aki látta ezeket a dolgokat ahhoz, hogy ne vegyük őket figyelembe. Túl sok újság, túl sok évig publikálta ezeket a történeteket. A kérdés nem az, láttak ezek az emberek valamit, inkább az, mit láttak ezek az emberek. Az emberiség most a hold felfedezésével foglalkozik, körülbelül 4 milliárd dollár költséggel évente, pedig a Földnek még a 4/5 sincs teljesen felkutatva, felmérve. Néhány éven belül biztosan többet fogunk tudni a holdunkról, mint amit tudni fogunk az itthoni bázisunkról. Amikor az űrprogramunkat bevezették, a nyilvánosan bevallott szándék a Földön kívüli élet kutatása volt. Drámai és képzeletgazdag kihívás, az biztos azonban, a Föld is tele van mindenfajta élettel, amiről nem tudunk semmit. Bizonyára látta már azt az apró robart, amit ezüstmolyd néven ismerünk. Úgy tűnik a könyvek kötéseiben él. Apró fehér bogár és ragasztót eszi. Ezidáig nem hallottunk olyan tudósról, aki az ezüstmolyt és az élet ciklusát tanulmányozta volna. Mit sem tudunk a könyvespolcunkon mászkáló rovarokról, de már is a bolygónkon kívüli életet kutatjuk. Van egy elméletünk. Nem nagyon tudományos, de az ismert tényeken alapul. Ezek a lények és különös események ugyanazokon a területeken tűnnek fel évről évre, századról századra. Ez önmagában is azt sugallja, hogy ezek a lények valahogy azokon a területeken élnek, amelyeket mi ablakoknak hívunk. Nyugat-Virginiában sok szokatlant lényt jelentettek, mielőtt a mai ember 1966-ban feltűnt. Nyugat-Virginiában vagy mindenki ütődött, amit erősen vitatunk, amióta ellátogattunk ebbe az államba, 5-ször az elmúlt 3 évben, vagy létezik valamilyen hely a hegyekben, ahol ezek a lények megbújnak. A következő tény azonban ezt a búvóhely elméletet is tarthatatlanná teszi. Gyakorlott vadászok, sőt még helikopterek is kutattak ezek után a szörnyek után, röviddel az eseményt követően, és rejtek helynek nyomát sem találták. Hát akkor hová mentek? Úgy tűnik, evilági magyarázatok nem alkalmazhatók az ismert tényekre. Egy kicsit ki kell terjesztenünk a képzeletünket a paranormális világba. Ezeknek a vad, ismeretlen lényeknek a hirtelen feltűnése és eltűnése szerte a világon, még sűrűn lakott területeken is, felveti annak a lehetőségét, hogy rendelkeznek valamilyen szállítási eszközzel, vagy valahogy idehozzák és elviszik őket. Bár azonosítatlan repülő tárgyakat, ufókat gyakran látnak ugyanilyen ablakterületeken, nekik is sikerül feltűnniük és eltűnniük a légierő vadászpilótáinak döbbent szeme elől. Nyilvánvalóan valami sokkal komplikáltabb dologról van itt szó. Néhány specialista már játszadozik olyan elméletekkel, melyek a 4. dimenzió koncepciójával vannak kapcsolatban. Az olyan kutatók, mint az atlantai Alan Greenfield és Brinsley Lee Power-Trench, a jól ismert brit szerző az áthatolás elméletével foglalkoznak. Elméletük szerint létezik egy másik világ, a mi tér-idő kontinuumunkon kívül, és ez a számtalan tárgy és lény megtalálta az ajtót az ő világukból a miénkbe, ezekbe a bizonyos ablakszektorokba. Kétség kívül ez egy elég vakmerő ötlet, de adatok sokasága támasztja alá. Nem számít honnan jönnek, de különös lények lepik el a bolygónkat.
Nem számít, hogy ezek a hihetetlenségek valami távoli csillagról jönnek, vagy a negyedik dimenzióból. Itt vannak. Sokan látták őket. Lehet, hogy egy napon a bronxi állatkertben lesz majd egy ember és egy havasi ember a komodói sárkány ketrecének szomszédságában. De addig, amíg ez a nap bekövetkezik, meg kell vizsgálnunk minden lehetőséget és minden magyarázatot. Minden évben megközelítőleg 1 millió tehén pusztul el Közép- és Dél-Amerikában vérszívó denevérek harapása miatt. Ezt az Egyesült Államok és Mexikó kormánya által finanszírozott kutatóprogram alapján mutatták ki. A kis denevérek hordozzák és terjesztik a veszettséget. A vámpírdenevérek igazán evilági szörnyetegek. Ezek a kis teremtmények körülbelül 3 hüvelyk hosszúak, szárnyuk átlagosan 8 hüvelyknyire terül szét. Torz, szárnyas egereknek látszanak. Van egy sor apró és borotvéles foguk, nagyon jól megfenve, melyek olyan élesen belevágnak az emberi húsba, hogy az áldozat észre sem veszi. Mivel a torkuk olyan kicsi, hogy képtelenek szilárd táplálékot lenyelni, véren élnek. Amikor a kis denevér lecsap, rászáll a tehén nyakára, vagy az oldalára, és apró fogait szakértően beijeszti az állat húsába. Nem szívja a vért. A tudósok szerint a denevérek nyála alvadásgátlót tartalmaz, ami miatt a vér folyékony marad, még azután is, hogy ez a csúf kis fickó elfogyasztotta a vacsoráját. Néhány piócafajta szintén alkalmaz hasonló alvadásgátlót, ilyen célból, és az apró seb után, amit okoznak, a vérzés órákig eltarthat. A vámpír denevér nagyon mohó, és a vért addig nyalogatja, míg teste egészen ki nem gömbölyödik. Aztán idétlenül széttárja a szárnyát, és elszáll a barlangjába aludni. Az emberi áldozatokra szinte mindig a lábújnál csap le. A kutatók és a földművesebb közép-amerikai hegységeiben reggelente gyakran úgy ébrednek fel, hogy a takaró alól kinyúló lábuk, ha használnak egyáltalán takarót, véres. Nagyon ritkán fordul elő, hogy az áldozat érezné a denevér ott létét. A seb általában teljesen fájdalmatlan. A denevérek néha más hozzáférhető testrészeket vesznek célba, a kart vagy a combot. Viszont nagyon ritkán támadják meg az embert a nyakán vagy az arcán. Meg nem erősített hírek jelennek meg időről időre, melyek azt állítják, hogy veszett denevérek tömege nyíltan megtámadott falvakat és ültetvényeket úgy nyüzsögtek az emberek körül, mint a sáskák, és megölték, vagy az őrületbe kergették őket. Jól ismert tudósok és kutatók, mint amilyen a néhai dr. Raymond Lee Ditmars volt, az Amerikai Nemzeti Történelmi Múzeum munkatársa, behatoltak a vámpírdenevérek barlangjaiba, és élő egyedeket hoztak ki tanulmányozás céljából. Innen tudjuk, hogy ezek a lények egyértelműen léteznek. Néhány tudós szerint sok közép-európai vámpírlegenda a középkorban a vámpírdenevérek beözönlése következtében keletkezett. Azonban mégis úgy tűnik, hogy azok a legendák egyáltalán nincsenek összefüggésben az apró denevérekkel, és megérdemlik, hogy elkülönítve tanulmányozzák őket. Az óceán felszín alatt körülbelül 1500 méter mélységben egy másik apró teremtmény is bujkál, mely szintén vámpír hírnévnek örvend. Végtelen bölcsességükben a tudósok úgy nevezték el őket, mint Vampirocinus infernalis, pokolbéli vámpír. Ez egy 7 hüvelyknyi hosszú, 1 hüvelyknyi vastag kis szörnyetek piros szemekkel szájában éles fehér fogak sorakoznak. 10 izgőmozgó, tapogató csápja van, és parányi testét több 100 ragyogó fénypont borítja. Puha testű, a félelmetes polip távoli rokona. Mivel hatalmas mélység nyomás alatt él, nem sokat tudunk az életéről, környezetéről, szokásairól, de az biztos, hogy apró ragadozó, mely felfal minden hozzá hasonló méretű lényt, ami csak az útjába kerül. Több százat fogtak ki belőlük a meglepett halászok, és a Yale Bingham Ocean Kutató Intézet tanulmányozta ezeket. A Vampirotis infernalis csak egy kis példája azoknak az érdekes és végtelenül változatos életformáknak, amelyek előlünk Istenem, tanulok már meg beszélni, tudom, rejtve léteznek az óceánok mélyén. Egy vadász egyedül gázol az ingoványon át. Kutyája hirtelen vonítani kezd, behúzza a farkát és elszalad. Az ilyet vadász előtt megmozdul a sűrűség, és egy hatalmas árny emelkedik fel földön túli sikolyt hallatva. Fél méterrel a férfi fölé magasodik. Az túl meglepett és a félelemtől túlságosan dermedt ahhoz, hogy felemelje a puskáját. A valami
belevész az ingovány sötétjébe. Ez a dráma sokszor lejátszódott azokban az években, amikor az ilyen eseteknek még az egyszerű nyilvántartása sem volt lehetséges. A mocsári teremtmény azonban nem kell, hogy feltétlenül egyfajta szörny legyen. A leírások többnyire nagyon hasonlítottak a hegyi havasi emberre, a yetire. Förtelmes mocsári iszap lénynek Abominably Swamp Slob nevűn, hát így hívják angolul ezeket, fogjuk nevezni, vagy ennek a rövidítésén ASS-nek. Úristen, na mindegy. Míg az ABSM, tehát az Abominable Snowman, erről, hogy a förtelmes havasember, vagy mi, most nyersen fordítgatom én itt össze-vissza közben magyarul, erdőkben és magas helyeken él, addig az ASS az alacsonyabban fekvő ingoványokat és folyók árterületeit kedveli. Lendélen alig ha van olyan jelentős kiterjedésű mocsaras vidék, amely legalább egy ASS-szel ne büszkélkedhetne. Ahogy az a helyi történelmi szakértőknél, az indiánoknál szokás nagyon sok a mocsári teremtményekkel kapcsolatos legenda és történet. Úgy tűnik, hogy az összes nedves, sötét és félelmetes helyet egyfajta beszédre képtelen szörnyek lakják. A mi mocsári iszaplényeink gyakran keverednek ki főutakra, víztől csöpögve, istentelen szagot árasztva magukból, és megpróbálják megállítani az elhaladó gépkocsi vezetőket. Lehet, hogy ezen iszaplények egyike szolgált eredeti ihletként a néhány évvel ezelőtti népszerű horrorfilmhez, a Fekete Lagúna szörnyéhez. Hát így személyesen megjegyzem, hogy ez már jó néhány éve volt, de nyilván nem akkor, amikor a könyv íródott. Klasszikus szörnyfilm egyébként, amikért én odáig vagyok, na mindegy. A mocsarak még a repülő csészealjakra is valami különös vonzerővel hatnak. Újabban néhány látványos megfigyelés fordult elő az ingoványokon és azok körül. A yetik, amelyekről szóló történeteket már az előző fejezetben megvitattunk, hát csak nem itt, nem az én hangfelvételemben, bocsi. Úgy látszik, csak egy kicsit vagy egyáltalán nem állnak összefüggésben az ismeretlen repülő csészealjakkal, de ha tovább haladunk, néhány durva megrázkódtatásban lehet része az olvasónak. Az ufóknak szokásuk, hogy üldözik az autókat, akár a csintalan kölyökkutyák. Csak úgy, mint a mi szőrös emberféléink. Az ufók előszeretettel leselkednek elszigetelt helyeken, parkoló szerelmesek után, és rémizgetik őket. Ez amúgy jó móka lehet. Akárcsak a mi havasi embereink és mocsári szaplényeink. Úgy tűnik, az ufók képesek áramszünetet, motorleállásokat és rádióvételi zavarokat okozni. Bármennyire hihetetlenül hangzik, a mi büdös szörnyszülötteink is. Egy szombat estén, 1969. május 18-án kialudtak a fények egy kisebb körzetben, Rising Sun, Idaho, Indiana, Ohio környékén, Indiana, nem Idaho. Mr. és Mrs. Lester Kaiser otthonában 2 órán keresztül áramszünet volt. Akkor az eset kapcsán semmire sem gondoltak, bár láttak már különös fényeket és néha furcsa repülőtárgyakat a közeli hegygerinc mellett. A következő este 7:30-kor ifjabb George Kaiser egy traktor felé tartott a farmon, amikor a kutyája morogni és ugatni kezdett. Feltekintett, és egy groteszk alakot látott kb. 8 méter távolságra. Akármi is volt, emberméretű volt, és fekete szőr borította. Kb. 2 percig szemléltem, amíg észrevett engem, mondta ifjabb Kaiser Bonnie Roman nyomozónak. Meglehetősen egyenes tartással állt, bár a háta közepetáján kissé meghajlott, normális emberi hosszúságú karokkal rendelkezett. Azt mondanám 180-185 centi magas lehetett, és elég erőteljes felépítésű volt. A fej egyenesen ült a vállakon, és az arc fekete volt, és a haja a feje hátsó részén kiállt. Szemei közelültek egymáshoz, és kicsi homloka volt. Egész testét szőr borította, kivéve a kéz hátát és az arcot. A kezek normálisnak tűntek, nem pedig karmokban végződőnek. George a soktól megmerevedett, és egy pillanatra úrrá lett rajta a félelem, majd a mellette parkoló családi autó felé tett egy lépést, hogy beszálljon. A teremtmény egy furcsa morgáshoz hasonló hangot hallatott, megfordult, átugrott egy árkot, és nagy sebességgel az út felé szaladt. Gyorsan eltűnt a szem elől. Az árok mellett a porban ott maradtak a lábnyomai. 3 lábúj és egy nagy lábúj látszott. Később gipsz ötvény is készült ezekről a nyomokról. Olyan dolgok vannak ezen a bolygón és körülötte, amik meghaladják az ember képzeletét.
Azok a szörnyek, melyek az országutainkon vagy a mezőinken kószálnak, csak részei ennek a valami másnak. Itt az ideje, hogy véget vessünk ezeknek az ostobaságoknak. Ideje kifüstölni az igazi bűnösöket, és közölni velük, hogy nem élvezzük túlzottan, hogy a vérünket szívják és eltompítják az agyunkat. Könyvünk elején elmondtuk, hogy bárhol él is ön ezen a bolygón, 200 mérföldes körzeten belül valaki biztosan találkozott már közvetlenül valamilyen megmagyarázhatatlan lénnyel. Úgy véljük, ezt a kijelentés legalább részben bizonyítható. Lehet, hogy ön még mindig kételkedik. Lehet, hogy úgy gondolja, hogy valami tökéletesen hihető választ találnak majd ezeknek az eseményeknek a magyarázására a jövőben. Mi nem próbáljuk meg önt sem hívővé, sem hitetlenkedővé formálni. Mi csak megpróbáltuk feltárni a tényeket önök előtt. A hit vagy a hitetlenség más irányból fog majd eljönni önhöz. Lehet, hogy a jövő héten, a jövő hónapban, vagy egy év múlva egy elhagyatott országúton száguld majd késő éjszaka, és az egyik kanyarból hirtelen meglát egy... Vajon mit lát meg? Kiderül majd a következő részben. Sziasztok!